módszert alkalmaz, mely igen nagy precizitást igényel, eltérően más technikákkal szemben, melyet az animációban is jól láthatunk. Ezzel a forradalmian új technológiával, egy 0,5-0,8 mm átmérőjű kiszedőtű segítségével, mely a Kft. Szabadalma, képesek vagyunk a hajszálankénti hajkivételre, akár egy grafcsoport megbontásával is, a hajhagyma érintetlensége mellett. Egy hajszálcsoportból lehetőségünk van 1, 2, de akár több hajszál kivételére is. A hajátültetés fejlődésében ez a módszer azért jelent áttörést, mert így nem okozunk akkora ritkulást a donor területen, azaz a tarkon.